Sziasztok! Üdvözlünk titeket itt a Filmes Utazás Önmagunk körül című legújabb videónkban. Én Kőszegi Mari vagyok, és szeretném bemutatni állandó beszélgetőtársaimat, Huszár Anna Marit és Heves Andit. A mai filmünk az Anóra című, elég sok Oscar-díjjal jutalmazott film. Beöltöztünk mi Csinibe, itt kellőképpen, és megkerestük a magunkban lévő anórákat, hogyha van ilyen, vagy legalábbis szép csillogósokba öltöztünk. Kb. Szokásos kérdéssel nyitnám itt a beszélgetésünket. Mi az, ami elsőnek így beugrik nektek a film kapcsán? Miről szeretnétek mindenképpen beszélni? És nem baj, hogyha nem tetszett, nem vagyunk teljes mértékben, sőt, nem vagyunk egy véleménnyel ezzel a filmben, de nem baj. Érdemes és izgalmas ementén is beszélgetni. Ahogy felvezetted, én belecsapnék a közepében, nekem a női erő. Tehát, hogy ez a színésznő, tudom, 160 centi és 40 kiló, és nekem az a jelenet a film közepén körülbelül, ahol 3 férfivel küzd egy lakásban, és hogy olyan erővel harcol a saját életéért, magáért, mindazért, ami az ő álomvilága, hogy nekem az döbbenetes volt ez a női erő. És aztán ezt elemezgethetjük majd, hogy mi ez a női erő, vagy mi történik ott vele, vagy miért küzd, de az biztos, hogy a hangját is kiengedi, a körmeit is kiengedi, mindent, ami az erő megmutatása. Én vagyok az ellentábor, az, akinek nem tetszett a film. Az első az, hogy nem tetszett az, hogy ennek a filmnek én nem adnék ennyi Oscar-díjat, de lehet, hogy egyet se. Nem tudok Andival egyetérteni a női erőbe se, mert lehet, hogy volt önmaga megvédése, lehet, hogy volt kieresztett köröm, kieresztett ordítás, de nekem nem volt ebben szóval nem egy követendő női karakter, hanem inkább egy olyan, aki fut egy álom után, akkor is, hogyha már az élet és minden az arcába dörgölte azt, hogy ez nem létezik, amit te elképzeltél, de valahogy nem akarja megérteni, nem akarja meghallani, nem akar szembenézni ezzel. Ezért én nem tudok azért nagyon sok jót elmondani erről a filmről, és valószínűleg nem is fogok, de attól persze fontos, hogy beszéljünk róla, mert nem az dönti el mondjuk, hogy melyik filmről érdemes beszélni, hogy tetszik-e nekünk, vagy nem, hanem inkább az, hogy hordoz-e olyan mondani valót, legalábbis számomra, amiről azt gondolom, hogy érdemes beszélni. Most, amit mondasz, hogy követendő női példa, szerintem az tök izgi, hogy nem mindig ilyen filmeket nézünk, és ilyen történeteket, na sőt, szerintem tök szépen megmutatja a film ennek a srácnak, a rendezőnek, Sean Baker. Vannak nagyon izgalmas filmjei, talán dokufilm, de ennek nem néztem utána, ami a Los Angeles-i, ilyen drog problémák, ilyen homeless, kinti, hajléktalan emberek, családok, szóval, hogy olyan szociálisan így vonzódik a sötétebb oldalon élőkkel, és akiknek valami miatt nehéz, és nem tudnak egészségesebben kapcsolódni. És nekem ez tök izgi, hogy ő bemutatott teljesen egy ilyen antihőst, akihez nem tudok én se azonosulni, hogy ez a munkája, ami úgy küzd meg, ahogy a kapcsolati függősége, a vágya, csak egy vágya van, hogy legyen sok-sok-sok pénz, és akkor minden kész, megvan az egész élet oldva. De közben nem is kér annyi pénzt, lehet, hogy én fogom itt most Anórát megvédeni, mert hogy én azzal tudok azonosulni, ami nekem mindig nagyon nagy érték nőknél és férfiaknál is, amikor valaki nem fél. Tehát, hogy ő úgy tud beszólni a hatalomnak, az oligarcha apának, a nemet nem tűrő anyának, a mafiózóknak, tehát, hogy nincs benne félelem, lehet, hogy ebben butaság van, de én azt gondolom, hogy az ő munkájában ő nagyon sokféle férfival találkozott, nagyon sokféle emberrel összefújta a szél, és hogy valahol ez az ösztönös működés, hogy nincs benne félelem,
az nekem nagyon is követendő. Tehát én ezt nagyon szeretem, ha valaki ennyire nem fél. Én megint vitatkozni fogok ezzel. Na gyerünk! Nekem a félelem nélküliség az a pszichopatizmus. Tehát az, hogy én nem félek, akkor nem tanulok, nem fejlődök, és megint eljutunk oda, ahova én eljutottam, hogy ez a lány nem fejlődik. Igen, csak tudod az, hogy most én de nem meg kell védeni gondolom. az életét. Tehát az életedet te is meg fogod védeni, mert veszélyben van az életed. Valahogy az az érzésem, hogy te úgy a naivitáson keresztül kapcsolódsz vele, és nem egy kívülállóként nézel rá erre, hogy mi minden más csinálhatna ez a lány ahelyett, amit csinál. Szerintem ő nem pszichopata. Ő, ahogy erről már beszéltünk, hogy az érzelmeket teljesen leszedálja magában a túlélés miatt. Tehát, hogy szerintem az ő nem félelme, az azért van, hogy nem enged meg magának érzéseket. És azért ezzel a fiúval szembe se szerintem ő nem táplál azért akkora érzéseket. Nekem az a jelenet sokszor, amikor videójátékozik a fiú, és ő elképesztően unatkozik közben, de ott van vele, abban az ott van, hogy hát azért ez nem az az álomvilág, amit ő szeretett volna. Na de ez az érdek. Ez az érdek, abszolút. Akkor amit beszél, vagy amiről beszélsz, vagy nem fél, az nem erről szól. Tehát arról szól, hogy ott meg kell védeni az életét. Mert ha nem védem meg az életemet, akkor ezek a mafiózók engem kicsinálnak. És erre megtanította őt a szakmája, amit én nem ítélek el, mint szakmát, hanem csak egyáltalán azt mondom, hogy ő erre már egy csomó skillt begyakorolt. Tehát ez a körömmel foggal nem tudom, de én azt gondolom, hogy ha az életünkért kell küzdeni, akkor mindannyian küzdünk, mert az élet aztán mindent felül fog írni. De mondjuk például az a része, hogy miért van ő ebben az egész szituációban. Én azt gondolom, hogy azért van ott, mert ő elképzelt valamit, és azt hajtja, azt az álmot, vagy azt a vágyat, és bármit tolnak az arcába, hogy de kedvesem, ez nem ez, azt egyszerűen becsukja a szemét, és nem néz rá. És számtalanszor elmehetne, és számtalanszor mondhatná azt, hogy kösz, nekem ez nem, és nem megy. És még amikor ez a vicces jelenet van, hogy így az egész városon keresztül keresik ezt a gyereket, akkor is, tehát hogy mi a motivációd? Miért akarod megtalálni, mikor itt hagyott? Szóval, hogy valahogy engem ez nem is azt mondom, nem dühít, de valahogy olyan értetlenül állok előtte, hogy mi a cél, mi az, ami téged ebben visz, vagy hajt, vagy... De tényleg csak a pénz, mert hogy ugye azt mondja, hogy 10 000 kérek, és mondja a srác, hogy kérhettél volna 15-öt is. Szóval, hogy azon túl, hogy kap egy nercbundát, igazából ő nem nagyon kap semmit ettől a fiútól. Ja igen, a gyűrűt tényleg ott kapja. Azért. De szerintem valami életnek az ígéretét kapja. Tehát amikor visszamegy a helyre, ahol ő ugye rúttáncol, akkor ott azért megjelenik ez, hogy akkor te azzal a vággyal mentél el innen, hogy soha többet nem kell visszajönnöd, és akkor valami ígéretet kap arra, hogy nem kell úgy éljek, ahogy eddig éltem. De közben én nem tudom, hogy tudjátok, András szokta azt mondani, hogy az egyikben vaníliafagyi ízűen szenvedett, a másikban meg csokifagyi ízűen szenved, de ott is szenved. Tehát, hogy nem az van, hogy akkor én... Szóval érted? Nem tudom, hogy érted. Igen, de hogy az első helyről, ahol ő volt, ő onnan nem nagyon akar kitörni. Tehát, hogy ő ott nem szenved. Tehát, hogy ez a munkám, ezt csinálom, van egy barátnőm, van egy ki nem állhatott kolléganőm, egyébként a főnök hol jó fej, hol nem. Tehát, hogy ott nincs az, hogy úristen, de borzasztó, én innen ki akarok törni, hanem, hogy ez van. Soha nem csináltam még olyat, ami az ő munkája. De ha elkezdek azon gondolkozni, és nem tudom, lehet, hogy lehet azt is szeretni. Mert lehet, hogy lehet szeretni, nem tudom, soha nem csináltam ilyet. De azért én azt, hogy nem akarok ott lenni, azt érzem abba, hogy belekapaszkodok ebbe. Még akkor is, hogyha szívvel, lélekkel lennék ott, akkor azt hiszem, hogy a fiúnak sokkal inkább kéne dolgozni azon, hogy ne menjek oda, vissza. Szóval, hogy ilyen indirekt módon mondom én azt, hogy ki akar törni abból.
de persze nincs erre egyértelmű utalás a filmbe, úgyhogy Szerintem az tök izgi, hogy tele van titokkal ez a csaj. Nem tudjuk a valódi motivációját, van egy sejtésünk, hogy a Zsé, de hogy kicsit olyan, mint amikor a legvégén Igor. Hogy Igor felé odafordul, de előtte még azt mondja, hogy ki ez a kocsi? Nagymamámé, utálom. És hogy ott felsejlik valami ebből a csajból, de semmit nem tudunk róla. Sem tudunk gyerekkori hátteret, anya, apa, semmi. Ez kurva izgalmas. Mindenki így bele tudja ezt tölteni, és akkor egyszer csak így ráfordul az Igorra, és hogy valójában ő így kb. Nincs. Tehát az benne szerintem nagyon izgi, hogy hány ilyen ember lehet, aki valamit kitalált, és tényleg én nem tudnék most mondani semmi sztorit, amit megmutatott magából ez a csaj. Csak hogy meg tudja magát védeni, nem fogja be a száját, ahogy írtad, Andi, hogy ő egy faszacsaj, de hogy miért van ott, ahol, miért nem akart mondjuk, nem tudom, nem a testével dolgozni, hanem kreatív, vagy nagyon kreatív szerintem, a girút táncol, vagy lapdance-el, szóval de hogy valami más munkával, nem tudom. És szerintem ez nagyon izgi, hogy mit látunk bele. És hogy nektek például mondjuk, akiknek ez a szakmájuk, hogy hogyan, mi lehet a lélektani oldala. Én nekem a párkapcsolati alárendelődés, tehát most kicsit kerestem magamba, hogy mi a bajom azzal, vagy mi a bajom ezzel a filmmel, azon kívül, hogy nem gondolom, hogy Oscar, nem tudom, hogy jó Oscar esélyes lenne, de erről beszélgettünk egy kicsit előtte, hogy valószínűleg olyanoknak adnánk az Oscart, akik nincsenek rajta a listán, de nem kérdeznek bennünket sose. Szóval, hogy ez az alárendelődés, a párkapcsolati alárendelődése, ami ott van, valahogy ettől nem lesz nekem, vagy számomra követendő karakter, hanem azt gondolom, hogy valahogy a személyiségfejlődés útján még úgy lögdösném őt egy kicsit, hogy menjél és dolgozzál magadon, még egy kicsit, meg még egy kicsit, meg még egy kicsit. Valahogy ez volt az egyik gondolatom. Az, hogy lehet, hogy az a filmnek lehet erénye, hogy mit képzelünk bele, vagy mögé, mögé, a lány mögé. Simán. Ez lehet. Azt nem mondom, hogy szóval nekem volt egy ilyen élményem, hogy valami újra gondolt Pretty Woman történet, és azzal kapcsolatban is volt egy olyan, hogy ezt már annyiszor láttuk filmen, vagy olyan sokat láttuk, hogy nem biztos, hogy még egyszer nézni. Na, de nincs happy end. Igen. Ebbe szerintem ez valóság. Ez a Facebook, Twitter, Insta és TikTok világában ez így néz ki. Hogy egy zsiguli első ülésén éppen ahogy beleülsz Igorba, és azt se tudod, hogy vagy arccal előre, meg kell küzdened azzal, hogy vagy arccal előre. És szerintem ebbe ez a jó ebbe a filmben. Hogy Pretty Woman is, de nagyon nem. Nagyon nem. De az valóban szerintem az nagyon izgi, hogy tök átlag a sztori. Tök átlag. 1 óráig azt nézzük, hogy mennek A-ból B-be, ilyen vrum, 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 járják a New York-i éjszakákat, majd megtalálják, és nincs katarzis. Nem jönnek össze, kiderül erről a srácról, hogy teljes pszichopatoid, hagyjál békén, kihasználtalak az elejétől fogva, vannak ilyen vicces pillanatok erről az orosz családról, és aztán hazaviszi Igor az esőbe, a havas esőbe. Szerintem tök jó, hogy valóságos. Nekem az volt. Nekem az, hogy most mondjátok azt, hogy hol állnánk mellé, hogy fejlődjön a személyisége. Nekem az hiszem, hogy az a legmeghatóbb, vagy szívhez szólóbb jelenet, amikor Igornak akar valamit a végén megköszönni, és hogy ő nem tud máshogy köszönni, csak úgy, hogy beleülök az öletbe, és akkor tegyél magadévá. És ott az nekem nagyon, nagyon fájó volt, hogy neki igazából csak az van, hogy a testét vagy adja, vagy nem adja. És hogy
valahogy ezt képzeli az emberekről is, hogy a testem kell, vagy nem kell, mennyire kell, akarod-e használni, nem akarod használni. Tehát, hogy ő valószínűleg tényleg egy ösztönös állapotban van még, de közben mégis fölsejlik egy csomó pillanatban, hogy ő tényleg lehetne más, ott van benne, egy-egy mondatába, egy-egy gesztusába. Nekem az Igorral való kapcsolódásban jön be az ő saját egyéni traumája a férfiakkal, hogy nem tudja elképzelni, hogy van egy faszi, aki nem akar tőle semmit, hanem csak nézi, biztos perverz vagy, biztos, mit is mond neki? De valami perverz, hogy megerőszakolná. Hogy mi minden történhetett ezzel a lánnyal, mert szerintem, hogyha nem történik velünk semmi ilyen jellegű bántás, akkor nem gondoljuk ezt egy srácra, aki csak így néz, hanem azt kezdő, hogy mi van, tetszem? Mi van, sétáljunk? Mit akarsz? Hanem nem az, hanem a legrosszabb. És ez benne tök izgi, hogy nem derül ki semmi az Anóráról, csak ahogy az Igorhoz nem tud kapcsolódni. Szegény színésznőnk megtanult rúttáncolni, komoly melót fektetett ebbe bele, majd Sean Baker átírta öltáncosnak, és ott állt a csaj, hogy fogalmam sincs, hogy kell öltáncolni, ezért van egy pillanatnyi ilyen snitt, hogy ő így szépen leomlik, mint egy hajfürt a rúttáncról, és az egész öltánc jelenet impro. Wow. És valódi. Tehát őt tényleg beküldték. Lehet, hogy ezért kapta az Oscart. Milyennek láttátok a fiú családját, ezt a orosz oligarcha házaspárt? Valószínűleg oligarcha, egészen biztosan. De mindenféleképpen mafiózó. Igen. Szerintem az nagyon félelmetes volt, tehát, hogy így ránézni arra, hogy torzul a személyiség azzal, hogy bármit megtehetek, vagy mindenkivel, vagy bárkivel bármit megtehetek, és nekem nagyon ijesztő, vagy nagyon fájó az anya volt inkább. Tehát, hogy valahogy az a fajta kommunikáció, az a fajta viszonyulás, ahogy lenéz mindenkit is. Tehát, hogy itt már teljesen mindegy, hogy ott Anóra van, vagy mi lennénk ott, vagy ki lenne ott, ez nem számít. Tehát az számít, hogy én vagyok nem tudom, mindeneknek az ura, és pénzzel bármit, vagy akármit megtehetek, elérhetek, az egy nagyon fájó dolog volt. Most ahogy beszéltünk róla, nekem a fiú az, aki egyáltalán nem él. Tehát, hogy ő egy bábja az anyjának, az apja nem is törődik vele, vagy nem sokat. Tehát, hogy egy kicsit szaladgálhatsz a játszótéren, de aztán egyszer csak jövünk, megfogunk a gallérodnál fogva, és visszünk magunkkal tovább, és az van, amit mi mondunk. És hogy szerintem ennek a fiúnak semmi rálátása nincs önmagára. Tehát, hogy ő nem látja, hogy ez nem hatalom, ami az ő kezében van, hanem... Próbálkozik ugye annak a szentatyának, ennek a papnak, ahogy ő beszél róla, az Anórának, hogy én mennyi mindent próbáltam ezzel a fiúval, és hogy valami keretet adni neki, de ennek a fiúnak valóban nincs. Tehát ő mindig valami felé elindul, valami szélsőség felé, hogy hát akkor arra. De általában embereket használ ki, és valami drog és alkohol és szerencsejáték köré fonódik. De közben meg szerintem gonosz is. Tehát ahogy azt odadobja a lány... Semmi empátiája nincs. Ahogy azt odadobja a lánynak, azért az egy nagyon... Nincs benne empátia. Nincs. Tehát ugye ez a pszichológia felé indulás, hogy vagy akár ott de ugye a bajárónővel szembe se, akit ugráltat. Igen. Szóval, hogy azért ez egy nagyon megrekedt gyerek. És egy nagyon határok, vagy nagyon keretek nélküli gyerek lehetett akkor, amikor még ettől is kisebb gyerek volt. És ez valószínűleg ez a felhatalmazottság innen jön, hogy bármit megtehetek, akármit megtehetek, ezt mutatják a szülők, ezt mutatja az anyám, és akkor persze ezt viszem tovább. Ja, de azért ez ott van bennünk, nem? Hogy mit tűrünk egy párkapcsolatban, mit tűrünk a hatalomtól, tűrünk ez, hogy azért dühösek is vagyunk, nem? Tehát, hogy nőként mit tűrünk. Nekem hogy a
filmtörténetben, hogy mondjam, az oroszok ábrázolása mondjuk így az akciófilmekben így a 90-es évektől kezdve a gonosz legények is az, aki megölt téged, és a maffia. És most ugye így hogyha aktuál politizálás, vagy a hatalom, az oligarcháknak az ábrázolása az meg egészen más irányt vesz. És szerintem nekem ez is elég erős annak a társadalmi kritikája a Sean Baker által, hogy az oligarchák hogy vannak jelen, és valami nagyon alantasabb, mint a Die Hardban, vagy az összes ilyen Mission Impossible-ökben. Szóval, hogy itt ennél a filmnél még a Christopher Nolannek a Tenet című akciófilmjében van egy Ewan McGregor, egy orosz oligarcha, de ott se éreztem magam annyira félelmetesen, mint ebben a filmben, ahogy ez a nő csak így behajol a Nórának a tarkójába, és megfenyegeti, és tudjuk jól, hogy megteszi. És ez, ami ott Oroszországban megy, hogy ezek az emberek mekkora hatalmat birtokolnak, és mekkora pénzt, vagyont, és tényleg kiesnek az emberek az ablakon, tényleg meghalnak, és az egyház. Szóval az, amikor egy egyházfő megáld egy bombát, hogy fér bele egy egyházvezetőnek, vagy mondjuk nincs pápa, tehát a pravoszláv vallásban ugye nincs pápa, mint nálunk, hanem hogy fér bele egy papnak, hogy megáld mondjuk egy bombát, vagy hogy fér bele az, hogy támogat egy ilyen gyilkost, bűnözőt. Szóval nekem erről is szól egy picit ez a film, hogy ilyen nagyon hétköznapian van ezek az emberek bemutatva. De közben meg erről az jutott eszembe azok a vicces dolgok, hogy csörög a telefonom keresztelő közben, és igen. Elmegyek. Tehát, hogy valahogy meg van benne egy ilyen... Elmegyek elhallgattatni egy nőt. Szóval ez az abszurd, és tök jó volt, hogy volt 1 órás blokk, amikor én nem hittem el, hogy ennyit tudok ezen nevetni. Humor, hogy volt benne. Baromi vicces volt. Igen. De közben meg tényleg az van, hogy ez a bátyuska ki tudja, mi mindent nem csinált már meg. És megveti a keresztet. Nagyon kemény. Ez a valóságunk. És hát nem csak Oroszországban, tehát hogy azért ez... Hát nálunk is tágíthatjuk ezt. Jeles képviselői vannak más országra is. Igen, a papok azért. Beszélgessünk arról egy kicsit, hogyha azt kérdezzük, hogy miért nézzék meg a filmet, akkor arra ti mit mondanátok, hogy miért nézzék meg a filmet? Nekem ami rögtön most így eszembe jut, az újragondolás, amit te is mondtál, hogy ez egy újra gondolt Pretty Woman, és szerintem az, hogy ha nem is tudunk egyetérteni az élettörténetével, vagy a döntéseivel a csajnak, vagy bárkinek, akit a filmben látunk, kivéve Igor. Imádom. Na mindegy. Hogy ez újragondolás és a kreativitás. Hogy lehet történetet mesélni, hogy lehet újra gondolni bármit, amit már 1000-szer elmeséltek. Ez. Ja, én nagyon sokszor azt veszem észre, hogy az akciófilmekben nincsen humor, és hogy ebben én azért mondanám, hogy nézzétek meg, mert hogy ebben tényleg van olyan humor, amit Mari is mond, hogy én is fogtam hasam a nevetéstől. Tehát, hogy annyira máshova vitt, vagy olyan jelenetek, vagy olyan mondatok, vagy olyan helyzetek voltak, hogy egyszerűen lehetett úgy nevetni, mintha nem is egy ilyen sztorit néznél, hanem egy vígjátékot. Pedig nem az. Te neked van-e bármi, ami az igen felé mondanád, vagy azt mondod, hogy nézzék meg a Pretty Woman-t inkább? Nem mondanám azt, hogy nézzék meg a Pretty Woman-t. Hogy miért nézzék meg? Ezzel én gondolkoztam, hogy én ajánlanám-e, hogy nézzék meg. Ugye volt már olyan filmünk korábbi adásban, amin sokat meditáltunk, hogy azt behozzuk el, és beszélgessünk el arról a filmről, vagy ne beszélgessünk. Úgyhogy
még nem döntöttem el, hogy azt mondanám-e, hogy nézzék meg a filmet, hogy esetleg töltsék valami mással az idejüket, ami esetleg jobban kedvükre való. Úgyhogy én még tartózkodom. Ezüsthajtincs berakás esetleg. Ez csodálatos. Én még gondolkozom rajta. Jó. Oké. Egyébként az, hogy megtanul valaki rúttáncolni, az egyébként nagyon jó. Tehát, hogy nem az van, hogy az az egy nagyon nehéz mozgásfajta, és egyébként nagyon sokat javít a női, az, hogy érezzük magunkat nőiesnek. Tehát, hogy én azért azt nem tartom olyan, a színésznő esetében se olyan rossznak, hogy megtanulta, biztos sokat fogja még használni, saját kedvére is akár, mert egyébként meg nagyon nehéz. Tehát nem olyan egyszerű megcsinálni azokat a dolgokat szép, úgyhogy az szép is legyen, meg hogy egyébként biztonságos is legyen. Úgyhogy szerintem akár tanuljanak a nők ruttáncolni is, ha van kedvük. Jamie Lee Curtisnek jut eszembe, amikor a Schwarzeneggerrel volt egy ilyen akciófilmük, ezt nem tudom, emlékeztek el. Igen. És amikor férj és feleség volt. Igen, és a Schwarzenegger ugye egy titkos ügynök, és akkor ott állt, vagy ott ült a sötétbe, és a Jamie Lee Curtis próbált lapdance-elni neki, és így egyszer-kétszer úgy átanyált, mert elcsúszott a keze a korláton. Egészséges kereteken belül mondjuk hogyan elcsábítani valakit, az más. Az izgalmas és más is. Hogy nem tudom, egy öltáncot adok ma a szerelmemnek, szeretőmnek, nem tudom, férjemnek, bárkinek. Úgyhogy elbúcsúzunk. Szervusztok! Úgyhogy igen, kommenteljetek, menjetek moziba, nézzétek meg az Anórát, vagy ne. Ahogy érzitek. És vigyázzatok magatokra továbbra is. Sziasztok! Sziasztok!